Ablakokat húzzátok a annyira. 1 méter az iszap van benne. 1 méter az iszap benne. Összezártál mindent? Az enyémet is ad ide. A kormány kereket is zárt most ebben. Az vizáló egyedül, bazd meg. Minden, ami úszik. Mennyire lehet használni? Mindenre, ami úszik. Jó. Nagyon jó. Most már menjél bele, bazd meg! Menjél át! András, most középen szövegkel meg van ám rakva. Jól vagy, nagyon túl! Hoppá, vége! Hallod? Nagyon ne jár ki az alját! Ott meg keresztben kövek vannak lent, tudod? Ott le van zárva. Akkor Győrhöz menjünk, a Rábánál jöttünk. Hallod? Inkább szedjük ki itt, nem? Próbálj meg itt föltolatni el. Ugye próbálj betolatni. Oda nem menjél nagyon bele. Bocsi, hogy belállok. Ez mi az a van? Nincs nagy baj, mert... Vigyázzatok, mert itt akar kijönni. Tolatni, jó? Ne kell lendületet veszíteni. Hát jó, hadd próbálja meg. Vigyázzon, Nét! Nem akarsz kijönni, hozzunk le kaját. Hallod, arra ne menjél jobban be. De, próbálj az elejében, mert hátulja nagyon sok visszafogy ide. Ja. Bosszú hátulja. Itt próbáld meg, fordítsd és akkor így gyere ki. Vagyis próbáld meg. Lassan, ne rúgd le, hallod? Lassan, lassan. Menjetek onnét! Menjetek onnét! Toljál neki, hallod? Ja, vigyázzatok! Megszedem önszállító! Hello! Mondd meg neki, hogy még jobban emeli a fal, hogyha még esetleg meg tudna fordulni, lehet, hogy könnyen meg igen. Gyere! Akkor beszerelték Nem tud lejönni. Szerintem kössünk rá, hallod, mert teljesen kijárja az alját, aztán izé lesz. Vigyázzatok, gyerekek! Nem lesz jó! Gyere oda, innét, hallod? Tesó! Tesó! 2 méterre mennyi odébb, hallod? Mert itt már tisztára kijártad az alját. Y-oz le végig, hallod? Még odébb, tedd oda, oda. Arra milyen mély? Állj meg! Most kössetek rá hátul, hallod? Álljál ott meg, hallod?
Állj ott meg, onnét már kihúznak.